Több európai országban is drámaian romlik a járványhelyzet. Horvátországban újabb szigorítások lépnek életbe, Franciaországban pedig jövő nyárig meghosszabbítják a védettségi igazolás használatát. Közben Bécsben és New Yorkban megkezdték az 5 év fölötti gyerekek koronavírus elleni oltását. Megállás nélkül dolgoznak a mentősök ennél a Covid kórháznál, a romániai Gyurgyevóban. A balkáni országban csökkenőben van az új fertőzések száma, de még mindig sokan halnak meg a koronavírussal összefüggésben. Hivatalos közlések szerint egy nap alatt 483 ember vesztette életét a szövődményekben. Ezzel 50 ezer fölé emelkedett az áldozatok száma Romániában. Közben a francia nemzetgyűlés megszavazta azt a törvénytervezetet, amelynek értelmében jövő év július 31-ig meghosszabbítják a védettségigazolás használatát. A franciák idén júliustól csak ennek felmutatásával léphetnek be éttermekbe, sportlétesítményekbe, szórakozó helyekre. Még nem vagyunk túl ezen az egészségügyi válsághelyzeten. Még nem jött el az ideje annak, hogy letegyük azokat az eszközöket, amelyekkel harcolhatunk a vírus ellen. Ha ezt tennénk, egy különösen erős, újabb hullám kockázatát vállalnánk, mondta egy kormánypárti képviselő a nemzetgyűlésben. Franciaországban emelkedik az esetek száma, de nem olyan meredeken, mint Németországban vagy Hollandiában. Már Belgiumban is az egy évvel ezelőtti szintre nőtt a fertőzöttek és kórházban ápoltak száma. Tavaly októberben hasonló adatok miatt másodjára is lezárták az országot. Ez pedig már New York, ahol megkezdték az 5 és 11 év közötti gyerekek koronavírus elleni oltását. Az Egyesült Államok lakosságának eddig csak nem 60%-a kapott vakcinát. Joe Biden elnök rendelete értelmében január 4-től kötelező lesz a védőoltás azoknak a munkavállalóknak, akiknek cége 100 főnél több embert foglalkoztat.